Sziasztok! Hát eljött az ősz, és ezzel beköszöntött ugyebár a hidegebb, hűvösebb idő is, és ilyenkor szerintem jobban csúszik a leves is mindenkinek. Legalábbis nekem biztosan, bár én nyáron is nagyon szeretem a leveseket. Most mutatok nektek 3 olyan viszonylag könnyű levest, amit most az utóbbi napokban főztem. Ha esetleg valaki kedvet kap valamelyikhez, akkor ha kipróbálja, akkor esetleg, ha változtatott valamin, akkor írja meg nekem, hogy melyik receptet hogy változtatta meg, egyáltalán ízlette neki az, amit én főztem. Mármint az én receptem alapján. Na jó, szóval megmutatok 3 receptet, 3 leveskét, fogadjátok szeretettel! A levest mindjárt elkezdem főzni, kerül bele a mostani friss újhagymából, meg még a múltkoriból, amit lefagyasztottam, illetve a fagyasztott hagyma is, meg a gyömbérpaszta is. Ez lesz az alapja a levesnek. A húsgombóchoz csak úgy, mint a múltkor kerül ugye a darált hús, akkor az újhagymának ez a sárga, a zöld része, só, bors, gyömbérpaszta és a titkos halszósz. És már felszereteltem a répácskákat is, meg a kínai kelből is szeleteltem, nem az egészet, úgy kb. A felét. Most egy picit máshogy csinálom, a húsgombócokat már beraktam ebbe a kis dinsztelt hagymába, hagytam, hogy így lefehéredjen, és most fogom hozzátenni a húslét, ami lehet víz is, leveskocka is, bár akármi, és ha beford, akkor hozzáteszem a zöldségeket, és az egészet készre főzöm. Lassan kész, megkóstoltam, tettem bele még halszószt és szójaszószt a léhez, és megmondom őszintén, hogy nagyon finom lett. Úgyhogy ebből a Tomika is valószínűleg enni fog vacsorára, mert elég sok lett. Ma egy lencselevest szeretnék főzni, méghozzá ebből a lencsekeverékből. Nem fogom az egészet felhasználni, mert csak egy zóna adagot akarok készíteni, tehát úgy körülbelül a feléből fogok főzni. Majd mutatom, mi kerül az edénybe, mivel hogy a fagyasztóból fogok előkapni dolgokat. Ízesítésül füstölt paprikát és római köményt fogok használni, illetve majd húsleves alaplét. Mivel, hogy most gyorsan akarok végezni, és lusta háziasszony akarok lenni, ezért fokhagymakrémet fogok használni, normális fokhagyma helyett. Egy paradicsomot meg már lereszeltem, és itt az edényben pedig már itt van az olívaolaj, úgyhogy mindjárt mutatom a következő lépést. Az olajba beledobtam a fagyasztóból előkapott vöröshagymát, kaliforniai paprika keveréket, és egy kis zellert is hozzáraktam. Mindjárt hozzárakom a fokhagymát, és egy kicsit később pedig a paradicsom pürémet. A zöldségeket körülbelül 5 percig pároltam fedő alatt, és most hozzárakom a fűszert, ugye a fűszerköményt és a füstölt paprikát. Kicsit megkeverem, és hozzáadom a lemosott lencsét. Felöntöm vízzel, és ebből a zöldség alaplé granulátumból fogok hozzátenni, de ugye lehet ez leveskocka is, vagy csak simán só is akár. Elkészült ez a finom, tápláló és egyszerű lencseleves, így a téli időszakban jól fog esni. Ha valaki kipróbálja, jó étvágyat kívánok hozzá! Úgy döntöttem, hogy ma felhasználok egy-két maradék dolgot, ami van nálunk itthon, és mizólevest fogok csinálni. Használok hozzá szárított gombát, szárított shiitake gombát. Ezt majd még be kell áztatni nyilván, úgyhogy ez egy kicsit eltart egy darabig. Ugye van itt egy fél kínai kell, ezt is használni fogom, akkor ugye kell hozzá hagyma, vagy legalábbis én ebbe a leveskébe teszek hagymát. Van itt egy kis sárgarépa, meg felhasználok hozzá egy új hagymát és a mizót természetesen, illetve
mivel hogy ugye eredendően a mizóhoz mondjuk kéne dashi alaplé, de van is nekem, de azt nem szeretném használni, mert annyira nem a kedvencem. Úgyhogy sima húsleves alaplét fogok használni, ez is teljesen jó lesz hozzá. Úgyhogy akkor el is kezdem a folyamatot, ugye elsősorban a gombával kell foglalkozni, a többi zöldséget pedig felpucolom, megtisztítom. A szárított gombára forró vizet öntök, és hát hagyom, hogy puhuljon, ugye ezt le fogom most fedni, és hagyom, hogy felszívja magát, illetve felpuhuljon, és majd utána teszem a levesbe. A felaprított zöldségek így néznek ki. Megpróbáltam lereszelni, de aztán féltettem az ujjamat, úgyhogy a répának egy részét aztán késre vágtam. Tovább, hogy a kínai kelt azt csikokra vágtam, a fél fejhagymát fogom felhasználni, és ugye az egy szál újhagymát is felaprítottam, szóval így fognak kinézni, és akkor majd szép sorjában kerül bele az edénybe. Feltettem sima vizet főni, és beletettem első körben a gombákat, mivel hogy ugye szárított gombáról van szó, ezért azért nem árt még, hogyha fő egy kicsit. Egy picikét a gomba levéből is, az ázó levéből, az áztató levéből is tettem bele, és tettem a vízbe ebből a alapléből, úgyhogy ezt most egy kicsit forralni fogom, és utána fogom adagolni hozzá a többi zöldséget. Főztem egy kicsit a gombát, és most beleteszem a hagymát, meg a répát. Belekerült a répa is, csak óvatos akartam lenni. Szóval ezt most egy picit főzni fogom. Nem az a célom, hogy teljes tök puhára főzzem a zöldségeket, hanem csak egy picit megfőjenek, és akkor majd később rakom hozzá még a kínai kelt, hiszen az zsengébb. Megkóstoltam a répát, mivel hogy jó zsenge, ezért már puhácska, úgyhogy rakom is hozzá a kínai kelt. És ezzel is még egy-két percet főzöm, és aztán utána jön rá a mizó. Azt gondolom, hogy a zöldségek kellően megpuhultak, amennyire szerettem volna. És most ezt a kis mizót feloldom egy kis leveslében, gyakorlatilag olyan, mint a habarást készítenék. Kicsit máshogy szokták csinálni a japánok, de nekem csak két kezem van, úgyhogy ezt itt most szépen fellazítom, és visszaöntöm az edénybe a fellazított mizót, és ezzel gyakorlatilag... Jaj! Bocs! Szóval ezzel gyakorlatilag kész is lesz a leves, ilyenkor már, amikor a mizó is belekerül, akkor már nem forraljuk tovább. Elkészült a leves, megkóstoltam természetesen, nekem még egy picit sótlan, de én ezt a sósságot most már szójaszósszal fogom pótolni. Plusz ízesítésül még megszórtam egy kicsit az újhagymával, és mindjárt meg is eszem. Remélem tetszett ez a videó, kommenteljetek, hogyha van valami hozzászólásotok, lájkoljátok, ha tetszett, és iratkozzatok föl. Sziasztok!